Csak az ebédért érkeztek helyiek a Báteszéki Kanizsai Dorottya általános iskolába április 9-én pénteken. A járvány miatt bezárt épület elhagyatott volt. Az oktatási intézmény csak úgy, mint a többi általános iskola, április 19-én nyit majd ki, a kormány így döntött. Az általunk megkérdezett diákok már nagyon várták, hogy újra iskolába mehessenek. Szerintem így jobb, mert így könnyebb. Egymás után órák vannak. Hát szerintem jobb lenne, meg hát amúgy is mindenkinek, mert azért, hogy most megint online-ban szerintem senki sem vannak. Az a véleményem, hogy minden gyereket be kéne oltani, és menjen mindenki iskolába. A második Géza gimnázium előtt állnak a végzősök. Éppen matematika felkészítő foglalkozásról jöttek ki. A diákok azt mondják, üdvözlik a kormány döntését, vagyis azt, hogy idén elmaradnak a szóbeli érettségig. Az szerintem sokkal nehezebbé tette a dolgainkat, hogy nem jöhettünk iskolába, viszont nagy segítség, hogy elmaradnak a szóbelik. Ez a fair döntés, mert azért online nem tudtunk úgy készülni, ahogy kellene. Eközben az Adomdiák mozgalom azt követeli a kormánytól, hogy ne vezesse be a kötelező jelenléti oktatást április 19-től. A szülőknek ne legyen kötelező gyermeküket általános iskolába küldeni. Továbbá azt kérik, hogy a védettséget nem szerző tanárok választhassák az online tanítást. A diák mozgalom tagjai most a szüleik, tanáraik életét tartják a legfontosabbnak.